Sziasztok, üdvözöllek benneteket az 1001 Fonal TV eheti adásában. Ismét élőben jelentkezünk a boltból, mert megint érkezett egy csomó érdekes újdonság, amit meg tudok nektek mutatni. Illetve szerettem volna egy picit beszélni erről a járványhelyzetről most így az elején nagyon gyorsan egy pár mondatban, mert hogy azért megnehezíti a működésünket, de a jó hír az, hogy továbbra is nyitva vagyunk. És nagyon köszönjük, hogy ilyen sokan jöttök hozzánk, és folyamatosan teli a bolt az érdeklődőkkel, akik szebb fonalakkal távoznak tőlünk. Abban kérjük egy kicsit a türelmeteket, hogy néha ki kell raknunk az ablakra, az ajtóra a táblát, hogy megtelt a bolt, mert hogyha 5-6 vásárló bent van, akkor onnantól kezdve már sajnos nem tudunk újakat beengedni addig, amíg valaki ki nem megy. Úgyhogy ebben kérjük a türelmeteket, hogyha egy pár percet várakozni kell az ajtó előtt. És nagyon köszönjük, hogy maszkban jöttök és figyeltek egymásra, és a távolságot is tartjátok tőlünk is, meg a többi vásárlótól is. Én most azért nem viselek maszkot, hogy halljátok, amit mondok, de a boltban természetesen mindenki maszkban dolgozik folyamatosan, ahogy az a szabály is. Úgyhogy akkor térjünk is rá az újdonságokra, mert azt hiszem, hogy hírt adtunk róla a Facebookon, hogy megérkezett a Malabrigo szállítmány, és nagyon csodás fonalak jöttek ismét. A múltkor érkezett a Rasta fonalból, ugye, ami nagyon kedvelt vastag téli Malabrigo fonal, és annyira gyorsan elkapkodtátok, hogy a tervezetnél gyorsabban kellett pótolnunk, és most itt látható, hogy milyen szép színek érkeztek belőle. Akinek ezek megtetszenek, az csapjon le rá, mert minden színből 5 darabunk van. Úgyhogy ugye, hogyha megint nagyon elfogy, akkor megint rendelünk, de azért karácsony előtt már kicsit necces, hogy ide ér időben. Úgyhogy mutatok egy pár színt. Itt van például ez az Arekita, ami egy ilyen zöldes, szürkés, okkeres árnyalat, és mutatom így, hogy vannak benne a színek. Ezekből ugye nyakmelegítőt, sálat, sapkát köthettek, de volt már, aki pulóvert kötött belőle, és ugye ezek nagyon divatosak, ezek a vastag fonalból kötött pulcsik, nagyon szépen kiadják a kötésmintát, nagyon jól néz ki a kötés struktúrája, és hát iszonyat jó melegek, ugye most már nagyon hideg van kint, úgyhogy jól esik egy ilyen pulcsiban ücsörögni vagy közlekedni. Ez a szín, ez például az én egyik kedvencem, ez a Sunset, majd ezt mindjárt egy másik fonalból is megmutatom nektek. Ezek például az egyszínű változatok, ezek a Sunsetek, mármint az egyszínű fonalak, a Sunset is egy ilyen egyszínű fonal. Ezek is önmagukon belül egy kicsit színátmenetesek, ugye a Malabrigo az kézzel festi a fonalakat, és nincsen teljesen egyszínű változat belőle, hanem ezek mind egy kicsit ilyen színjátékos, világosabb, sötétebb részeket is tartalmazó színezések. Vannak aztán egészen tarkák, mint például itt fönt, ez a, mi is a neved? Campfire, azaz távol tűzszínű fonal. Úgyhogy ez itt a Rasta, megtalálható a webboltban, és csapjatok le rá, amíg van, aztán utána majd hozunk új színeket, hogyha elfogy. A következő, ami mellette van, ez a szok, ebből most hirtelen nem tudom, hogy melyikek, amikor most érkeztek, de valami új szín is érkezett belőle. Azt hiszem, hogy nem ők, valami kékes, de az esetleg már elment, vagy ő a... Nem. Ő a... Nem. Hol vagy? Na mindegy, lehet, hogy már elvitték azt a kéket, amit rendeltem, és új szín volt. Úgyhogy ez a szokfonal, ami egy 400 méter fonalat tartalmazó zokni vastagságú fonal, de nem csak zoknit lehet belőle kötni, ez zoknira, kendőre, akár sapkára, sára, kardigánra is jó, ugye vékonyabb tűvel kötjük, mint ezt a gigavastag fonalat, de nagyon-nagyon kiadós, mivel hogy több mint 400 méter fonal van benne. És mellette pedig az én személyes kedvencem, illetve hát a ti kedvencetek is, mert ez a legnépszerűbb Malabrigo fonalunk, ez a Rios. A Riosról azt kell tudni, hogy egy 4 ágú fonal, 4,5-es tűvel a legjobb kötni, és hát ilyen árnyalatok léteznek belőle. Ez itt éppen a Kameleon, ami úgy változtatja a színét, mint egy kaméleon, ezt remélem kitaláltátok, hogy miért így nevezték. Ez az egyik favorit színünk, ami nagyon-nagyon tarka, ugye nem árulok el nagy titkot, hogy a színátmenetes fonalak a legkedveltebbek a vevőink körében. És itt van a másik, ami az Anniversario, ami szintén egy ilyen tarka szín, illetve ami a legelső ilyen tarka fonala volt a Malabrigónak, amikor ez megérkezett, akkor úgy újjongtunk, ez volt legalább 9 évvel ezelőtt. Ez az Arco Iris, ami ugye a szivárvány nevet viseli, és a szivárvány minden színét tartalmazza, egy ilyen most egy kicsit paszteles festés érkezett belőle. Ugye ezek kézzel festett fonalak, ezért minden festés teljesen egyedi, sosem kapunk 2 ugyanolyan motringot. Úgyhogy ha neked például van otthon egy Arco Iris motringod, és szeretnéd ezzel összekombinálni, azt is megteheted, ilyenkor azt szoktuk ajánlani, hogy 2 soronként váltogassátok a motringokat, és akkor egy kicsit a színkülönbségek eltűnnek. Ugyanez igaz rá, hogyha nem találtok ugyanabból a festésből már, tehát mondjuk megkötsz egy pulcsit, és már csak a következő festésből tudunk adni hozzá ugyanolyan színű motringot, az is nem biztos, hogy stimmelni fog a színe,
de hogyha az utolsó soroknál 2 soronként váltogatod a színt, akkor eltűnik ez a különbség. Úgyhogy akkor ez volt a Rios, szintén fönt van a webshopban, és mellette a kicsit szegényesre sikerült Versid választék, ez ugye szintén ilyen vastag, ugyanolyan vastagságú, mint a Rios, csak egy egyágú fonal, és ami nagyon fontos, hogy ez csak kézzel mosható, nem rakható mosógépbe, ellentétben a Riosszal, ami pedig Superwash, azért kímélő programon, gyapjú programon mosható. A Versiddel az történt, hogy teljesen ki van fogyva a Malabrigónak a központi raktára, úgyhogy amit tudtunk szint, ezt rendeltünk, és az egyik, ami új szín ráadásul, az a Rosalinda volt, amiről a hírlevélben az unikornisokról is megemlékeztünk, és ez annyira népszerűvé tette a hírlevélolvasók körében, hogy már csak 2 motringunk van belőle, úgyhogy erre is csapjon rá, akit megszólít ez az unikornisos téma. Úgyhogy ezek az új malabrigók, a szélpakából és a részből most nem érkezett utánpótlás, ez valószínűleg majd januárban fog jönni, de ebből is itt láthatjátok, hogy azért bőven van színünk még, és lehet topzódni, a csipkekötők is válogathatnak sok-sok színből. Úgyhogy ez a malabrigó, fönt van minden a webshopban, és a második újdonság, amit akarok nektek most mutatni, azt már beharangoztam a múlt heti live-ban, érkezett egy csomó olyan kreatív eszközünk, amivel a karácsonyi ajándékkészítést szeretnénk megkönnyíteni. Az egyik itt, ez a kosár, ez már a kész ajándék, amit elkészíthettek. Abból az eszközből, amit találtunk, ez egy kosárfonó alap. Ez egy műanyag, ilyen méretre és formára vágott lapocska tulajdonképpen, amit egyszerűen betekertek kosárfonó mintával, magyarán elől-hátul váltogatva, és utána, amikor végigértek, akkor egy ilyen kosár készül belőle. Ebből a kosáralapból létezik egy kisebb, meg egy nagyobb verzió, ezt most így nem mutatom hirtelen. Ezt a darabra áruljuk, itt most az egységcsomagban, amiben 10 darabot kaptunk. Ez a nagy változat, ez pedig a kis változat, ugye eltérő méretű kosarat tudtok belőle készíteni, és létezik feketében is, úgyhogy aki mondjuk szeretné, hogy itt mint a képen van látszódjon a pereme, az tudja a fekete peremet is választani hozzá. Ami ebben nagyon jó, hogy gyerekek is elkészíthetik, tehát lehet azt csinálni, hogy nagymamának, akivel esetleg most nem tudunk karácsonykor találkozni, a gyerekek készítenek egy ilyen fonalas kosarat, és ebben küldtök neki mondjuk valami süteményt vagy édességet, úgyhogy ez nekem nagyon megtetszett, amikor megláttam. A másik, az egy ilyen egyszerű kis darabka filc, de annyira azért mégsem egyszerű, ugyanis ahogy lehet, nem tudom, hogy látszik a képen, ki van lyukasztva. Úgyhogy erre például bármilyen fonalon, és akár talán ez a vastag is átmegy rajta, de az biztos, hogy átmegy rajta, tudtok hímezni. Tehát fogtok egy vastag fonalvarrótűt, és egy akármilyen mintát, vagy akár egy ilyen szövés mintát ráhímezni, és utána ezt rá tudjátok varni bármire, táskára, bevásárlótáskára, akár csinálhatok belőle asztali díszt, kis asztalközepet, vagy hogy hívják ezt, amire a edényelátétet, úgyhogy ez szintén 3 színben létezik, fehérben, feketében és szürkében, és darabonként áruljuk, úgyhogy ezt is megtaláljátok a webboltban. Egyébként ezek mind a webboltban a karácsony menüpont alatt találhatóak, úgyhogy egy külön menüt csináltunk, vagy egy külön kategóriát csináltunk neki, hogy ezt mind könnyen megtalálhassátok. A következő, az pedig ez a szőnyeg szövőkeret, ami tulajdonképpen úgy néz ki, mint egy hullahop-karika, viszont az a nagyon jó benne, hogy összerakható kis darabokból. És ugyanúgy, mint a kosárfonó keretnél, egyszerűen befonalazzátok, ugye amin a szövés fog történni, és középről indulva elkezdtek szőni rajta egy szőnyeget, és ez lesz a végeredmény. Úgyhogy ehhez tulajdonképpen bármilyen fonalat használhattok, de mi ajánljuk a vastag fonalakat. Egyrészt a pólófonal nagyon alkalmas rá, másrészt pedig van ez a weekend fonalunk, ami nagyon-nagyon népszerű, és az is vastag, hamar elkészülhet belőle egy szőnyeg, mondjuk most így hirtelen belegondolva lehet, hogy szőnyeg, mint nem a legjobb választás megszöszörődik. Úgyhogy maradjunk inkább a pólófonalnál, ami vastag is, ugye gyorsan is elkészül, és abszolút szőnyegnek való alapanyag. Szintén megtalálhatjátok a karácsony kategóriában. Úgyhogy ezek, amiket mutatni akartam, illetve már a múltkor mutattam nektek egy kicsit a ízelítőt a papír karácsonykor díszkészítő készletekből. Ez most itt a legnagyobb, ami a kezemben van, és itt az elején látható, hogy milyen papírdíszek készíthetők belőle. Ebben benne van mindenféle, különféle papír, csillogópapír, mintáspapír, egyszínű papír, átlátszó papír, stb. Van benne gyöngy, van benne zsinór, amivel összefűzhetitek, meg felakaszthatjátok, és minden, ami kell ahhoz, hogy ezeket a díszeket elkészítsétek. Ez van piros verzióban, meg aranyszínű verzióban, illetve vannak a csillagkészítő szettek,
ami pedig ilyen hosszú papírcsíkok méretre vágva, amiből ilyen csillagot készíthettek. Ez egy ilyen skandináv hagyományos dekoráció, és az a nagyon klassz, hogy én ezt megpróbáltam megcsinálni régebben az egyik karácsonynál, simán papírból, és arra jöttem rá, hogy egyébként egy nagyon ötletes dolog, és nagyon szép csillag készült belőle, de eszméletlenül idegesítő dolog felvágni ezt a sok-sok csíkot, mert hogyha egy kicsit is nem egyenesre vágod, akkor onnantól kezdve nem lesz egyenletes a csillagod, vagy mondjuk át sem tudod húzni a végét, úgyhogy ez olyan, mint a pólófonal, amit szintén megpróbáltam elkészíteni régi pólókból, és abszolút meg lehet csinálni, de abszolút nem ér fel ahhoz, hogy megveszel egy ilyen gombolyagot, és egyben ott van az összes fonal, amire szükséged van a szőnyeg elkészítéséhez, mert hogy egy pólóból egy nagyon pici gombolyagot tudsz csak csinálni. Úgyhogy ez a papírcsillagkészítő szett, ez pontosan ugyanazt a hatást váltotta ki bennem, mint annó a pólófonal, hogy ez azért van, amit az ipar jobban meg tud oldani helyettünk, amikor elkezdünk kreatívkodni. Úgyhogy ezek a csillagkészítő szettek, és még van valahol a szívecske. De volt volna egy szívecske? Itt van. Ami szintén egy ilyen skandináv dekor. Ebben pedig méretre vágott és formára vágott papírszívek vannak, és itt van a hátulján a leírás, hogy hogyan kell ezeket összefűzni. Ez tulajdonképpen egy ilyen szövési feladat papírból, de szintén egyszerű a csillagkészítés is, meg ez a szívecske készítés is, úgyhogy a gyerekek is meg tudják csinálni, és idén lehet papírdíszes karácsonyfátok. Úgyhogy ezek voltak az újdonságok, amiket akartam mutatni nektek, és még egy hírem van. Ugye most mindenhol Black Friday van, úgyhogy figyeljétek a Facebook oldalunkat, meg a hírlevelet, meg a weboldalunkat holnap este 6 órakor, mert hogy nálunk is ez Black Friday egészen vasárnap estig. Köszönöm a figyelmeteket, és találkozunk jövő héten szerdán 6 órakor. Sziasztok!